Kérdésem, először a mennyasszonyt intézem. Kijelented Kaposi Izabella, hogy az itt jelenlévő Katona Tamással házasságot kötsz? Igen. Köszönöm. Kijelented Katona Tamás, hogy az itt jelenlévő Kaposi Izabellával házasságot kötsz? Igen. Köszönöm. Előtte, valamint a két tanú előtt elhangzott egybehangzó igen kijelentésük alapján Katona Tamás és Katona Kaposi Izabella Magyarország családi törvény értelmében házasok. Szépen megkövetem. Íme bemutatom az egy felszolgáló hadsereget. Szép Magyarországnak nagy részét bejártam, így ezt a sereget összeverbuváltam, és mégis ilyen márészájú sereget találtam. Tessék ezt jól megnézni, hogy kinek a maradványa, hát nem lehet kinézni, hogy hollója vagy kánya. Csak azt én is látom, hogy kényelmes a szája. Bánom, hogy egy kényszerzúból nem adtam reája. Ennek meg az apja Kinizsi lehetett, elmióta még él, egyet se nevetett. Olyan savanyú a pofája, mintha muszkacál lenne a gazdája. Na hát, kedves öcsém, téged mikor az anyád szült, tört a borda, szakadt a nyüst. A fejed olyanra nőtt, mint egy pálinka főző. Miatta kellett a NATO-ba belépni. Hát ha hiszik, hanem még most is pelenka kell néki. Hát, kedves öcsém, ne tárd majd a szádat, ha meleg lesz a leves, el ne esd a tálat. Nos, ugye a vendégsereg így ismer már titeket, hátra csak az maradt, hogy fel is esküdjetek. Mondjátok utána. Éjre szakasz katonája ünnepélyesen fogadom. Éjre szakasz katonája ünnepélyesen fogadom. El nem megyek innen, míg szesz lesz az asztalon. El nem megyek innen, míg szesz lesz az asztalon. Holnap télig ígérem, számot majd itt látom. Holnap télig ígérem, számot látom. Addig iszom, amíg a bajtársamat látom. Addig iszom, amíg a bajtársamat látom. De aki nem így tesz és nem állja a szavát, csókolja meg az egy öregasszony farát. Köszönöm. Egy öregasszony farát. A versenyek a távol világozom, a versenyek sárgáron, de szeretetlen a számára, ennek oda a lélek szabadságra. A versenyek sárgáron, de szeretetlen a számára, ennek oda a lélek szabadságra. Bye.
elvesztettem a menőhelyem. Jó Istenem, most mi lesz velem? A kölyek van, hogy jaj Istenem, mondjátok meg, most mi lesz velem? A hivatalban rálátok én magasztalni, elmondom, én fogom halni. Csak azt írja, egy kis regény, azt mondja, a kocsmába ember. A városban elfelelni, szeretnék, kicsit boldog lenni. Only a light,